Biztos nagyon sokan érdeklődtök, hogy ugye mi mit csinálunk igazából, amikor mi négyen gyakorolunk. Hát és most elhoztuk nektek azt a helyet, ahol mi gyakorolni szoktunk, és megmutatjuk azt, hogy körülbelül hogy néz ki az, amikor mi négyen együtt gyakorlunk, mekkora nagy az összhang, és miket szoktunk csinálni. Hát a helyszín, és a Jaminai Közösségi Ház, itt szoktunk gyakorolni. Hát és a kis történetünk szerint Viktor megérkezik időben, mint szokott, felkészülten, mindent tud, és nem sokára befut Ági. Hello, szia Ági! De jó, hogy megjöttél. Na hát, szerintem mindjárt kezdhetjük a gyakorlást, mert jövő héten fellépünk. Attila is megjött, szevasz, szia Attila, hello, szia! Na jó, akit folytat? Na bocsánat, elfelejtettem. Hangi. Jaj, valakinek el kéne menni, hát én nem tudom. Ági, megy mellett a létszőt. Mi legyen? Az idő telik. Fellépés sürget minket, Viktor. Figyelj Attila, nem tudom, hogy valamit ki kéne találjunk, mert nem lesz jó. Alig tudom a lépéseket, nem gyakoroltuk el, be kéne vállalni rá. Levállalni? Hát nem szívesen. Nem szívesen, megmondom őszintén, de hát, hogy haladjon a fellépés. Csináljuk. Jó. Haladjunk. Nehéz lesz. Existen palabras para definir lo que siento. No hay nada ni nadie que pueda cambiar mis sentimientos. Razones de sobra, por ti estoy muriendo todo. Tan enamorado sin ti, me volvería loco. Oppan Gangnam Style.